Van még valakinek egy bóhaja? Az EON-nak úgy látszik van. Mi az az EON? Patricia 1-es! Hát de tényleg nem tudom mi az. Van köztetek tanult villanyszerelő? Uram, mi még iskolába járunk. Gondoltam, hogy ez semmire kellőkkel vagyok körülvéve. Az a helyzet, hogy én nagyobb fosok a sötétbe. Én meg hiszek a szellemekben. A múltkor a sötétben láttam egyet. Sötétben hogy a faszba láttál egy szellemet? Hát 1-es! Sötétben nem látunk semmit! nekem a múltkor megérintette a vállamat, és azt mondta, meghalsz. Apám is mesélte ezt, mikor összeházasodtak anyámmal. Csak anyám volt akkor a szellem. Na végre visszajött az áram! Holnap tuti megbuktatom az EON vezérigazgatóját! Most pedig nézzük az élet kialakulásának feltételeit! Hát elsősorban fény. Talán Ruki mehetnék a mosdóba. Nagyon kell fosnom. Ez nagyon gáz, gyerekek! Baszki, valaki megfogta, pöcsöm! Bocsi, a kilincset kerestem. Azt hiszem eltévedtem. Nem megmondtam, hogy többet ne gyere ide, Steiner Malfoy! Jó, megyek már, most mi van? Ne fogdossál már! Ja, azt hittem, hogy maga a kijárat, bocsánat. Bazd meg. Na végre visszajött ez a nyomorék! Most pedig folytassuk már ezt a kurva élet kialakulását, bazd meg! Ha még egyszer elmegy ez a szar, mindenkit megfogtatok! Na bazd meg.